Na mondom, Urusszal még nem próbáltam. Ranger autóval már próbáltam. Ezt! Oda Nem két erre fa közé. gondoltam. Oda a két fa közé, nézd csak. Ja. Én nem erre gondoltam, hanem ott felettünk, tehát ott pont. Ott Felett? át lehet ugratni, aha. Azt nem erre gondoltál. Jó, mennyivel kell itt menni? Hogy kezd becélozni, várjál, ha így ugratok. Ha. Jó. Szerintem meg fogunk halni a faszomba. Szerintem is. Két fa közé találj be. Kutykos? Nem. Pedig amúgy mire érkeztünk, srácok. Tessék, betaláltam a két fa között.